Sziasztok, szép estét kívánok, üdvözlök mindenkit. Folytatjuk az Elden Ringet. Tegnap már elkezdtük a végjátékot tulajdonképpen, és hát most folytatjuk a végjátékot. Alapvetően belefutottunk egy kellemetlen bossba, de annyira azért nem aggódok, nyilván, tehát nehéz, nyilván, de szerintem megoldjuk, hogyha más nem hívunk segítséget, ugye? Úgyhogy alapvetően ez a mai cél. Az, hogy meddig jutunk el, azt nem tudom, majd ahogy sikerül. Nem kizárt, hogy akár ma is be tudjuk fejezni, de tényleg ez azon múlik, hogy haladunk, meg hogyan sikerül abszolválni ezeket a bosszokat. Na, úgyhogy akkor ez a mai program. Szerintem lassan kezdjük is el. Segít Adrisszia, hidratálok akkor egyet. Bár még elég forró ez a tea. Úgyhogy, na. Hát hidratáltam, mi baj lehet. Szia Nevermind, szép estét. Kezdjük is el. Oké, és szóval alapvetően picit olvasgattam, különösebben sok minden nem csináltam, mármint így változtatást, annyi, hogy betettem ide, hát gyors gombra, pontosabban kivettem a gyors gombról, picit halkítok a gémen, mert nagyon hangos, tehát betettem ide a hátam mögé. Ezt. Próbáljuk majd használni. Meg picit majd ugye helyezkedésen próbálok javítani. Abban az értelemben, hogy majd bemegyek az oszlop mögé hílelni, meg ilyesmi. Hát, tényleg jobb ötletem most nem volt. Ahogy néztem, tényleg minden ellen erős ez a boss, tehát nincsenek különösebb gyengéi. Hát, türelmesnek kell lenni, akkor úgy tűnik. Na, nem ittam meg a... Meg majd próbálok posture breakelni. Nagyon rossz volt. Á. Na, gyere már egy kicsit elrébb, légy szíves. Nem hiszem, mert mindent bekapok most. Mindent.
Oké. Azért még beadta az előzőről, ami elmaradt. Azt nem tudom, láttátok-e? Jó. Oké is. Hidratáljak. Igen, Katinak is meg kéne inni a fizikét. Most nem felejtjük el. Ott még áttettem ezt a hílelős fiziket. Tegnap javasoltátok, hogy tegyem be. Esetleg még egy rúnárkot. Átraktam a Godrikra. Valahogy a Möléniás nem nagyon vált be, tehát a Mölénia Great Rune. Hát igen. Igen, ez Nevermind, egy sok kicsi atakhoz jobb. Hát nem nagyon. Alapvetően ez szoktam meg. Amúgy nem feltétlenül ezzel van a gond, hogy kevés a damage-em. Szerintem legalábbis. Persze, nyilván a damage-ből sose elég. De...
Ajajaj. Fejfejes ellen jó armor. Hát... Igen. Akár lehetne is. Algoflex duo, aha. Az olyan, mint a Gatskin duo. Ah, elég a... Igen, tudom. Tulajdonképpen már csak bosszok vannak hátra. Hát őszintén szóval ez a Great Rune nem sokat ér most nekem. Nem is tudom, hogy több damage-em vagy bármi van-e. Ha van is minimálisan. Úgyhogy... Igen, van még
kettő. Hát összesen négy van a zében, nem? A Ashen Capitalba. Tehát ezután. De lehet, hogy rosszul tudom, majd kiderül. Jó, oké. Köszi Sadit Adria 100-ast, köszi szépen. Még egy kicsit próbálkozunk, aztán hívunk segítséget, mert ez ma annyira nem élvezetes, vagy hogy mondjam.
Na jó, taktikát váltunk. Melyik is volt? Huncutságra készülök. Ezt nem most kellett volna. Jó lett volna, hogyha megmarad a végére az izé. Hova mész? Na, erre most kíváncsi vagyok. De amúgy, hát a Tisnek megvan. Ő már kivitte a játékot. Hamarabb végigjátszotta a számon a játékot, mint én. De szerintem nem sokon múlt amúgy, hogy beadja. De nem baj.
Nem baj, legyen meg rendesen. Inkább az úgy mondom, hogy legyen meg úgy, hogy úgy, ahogy kell. Ja, inkább ne csináljak semmit, mi? Mindent atakot bekaptam most, mindent. Olyan vagyok, mint régen a diszkóba. Hogy annyira tisztelték a ritmust, hogy nem léptek rá. Én most ilyen voltam a dodge-okkal, hogy annyira tiszteltem az atakjait, hogy engedtem neki, hogy bevigye. Jó, hát legalább már úgy tovább tart a fájt. Hát én akkor nyomnám, csak éppen vagy fekszek a földön, vagy nem is tudom, mit csinálok. Tehát... Most beadja azt a három úrítást, abból mondjuk kettőt-hármat kidodzsolok, de dodge közben nem tudom nyomni a gombot, mármint hogy... És utána már jön egyből, tehát
Nem tudom. Szia, Topsoros, jó estét! Az a baj, nem is látom, hogy mi történik. Nem tudom. Tehát ugrál össze-vissza, semmit nem látok belőle. Az a baj. Shit. Most nincs szemem. Oké.
Hát nem tudom, Nevermind, ez a passzív damage az nagyon jó. Az a... Holy damage? Nem is tudom milyen az. Igazán eljöhetnétek onnan. Na ez a damage, ami így folyamatosan megy. Hello, sheriff, nem nincs de sziasztok. Szép estét. Jó, jó lesz így a tissel, csak... picit jobban oda kéne figyelni. Hogyha a harmadikat nem dodzsolom ki, akkor nem tudom előni a... az H-Perit. Tehát amikor dobja azt a három akármicsodát. Most csak kettőt dobott.
És az, hogy még volt több mint 10 hílem. Tehát az a baj, annyira gyorsan, tehát hogy gyors, ennyi. Tehát nem az, hogy elfogy a hílem, vagy tudom én, hanem pillanatok alatt olyan damage-et kioszt, amivel tehát nem tudok mit csinálni. Hát igen, Nevermind, tudom, csak hiába nyomom, vagy éppen a földön fekszek, vagy nem tudom. És most beadta. Most beadta. Mi a repedés van? The rune of death is unbound. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Farewell it is then. You'll be Elden Lord yet.
Okay. Jó, hát a fa az ég. Igencsak. Itt meg minden tiszta hamu. Igen, ez a... ez most már Ashen Capital. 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 Na. Elköltjük a... hát mindegy amúgy. Elköltjük. És akkor... Igen. Az NPC-ket kéne keresni. Na most nem tudom, hogy itt mennyire érdemes körbejárni. Mert én keresnék valakit. Egyrészt a napraforgót. Itt körbe van a tovább. Hát, oké. Okay. Napraforgó, logged out. Miért? Oh, it's you. I finally come to understand. The master is nothing more than a madman. Enchanted by a vain and ruinous delusion, he rejected the perfection of the Golden Order, seeking to supplant our glorious faith with his own. Could there be a more pitiable comedy? Look at it. The culmination of perfection, burning before our very eyes. Oh, it's you. I finally come to understand. The master is nothing more than enchanted by a seeking to look at it. Okay. Jó, hát én megkeresném azért, hogy hol is van. Hát, ha megtaláljuk. Mert az fontos lenne. Több okból is. Ez az öreg. I knew you'd come to stand before the Elden Ring, to become Elden Lord. What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Queen Marika has high hopes for us, that we continue to struggle. Unto eternity. Ez most mindent ránk küld. Nem is kicsi damage-e van amúgy. Jó. De most ennek mi a baja? Amúgy most miért nem... Eddig az volt, hogy...
Hogy itt támogatott meg minden. A sétán akkor mégse. Ő akar lenni az Elden Lord. Ah. Ez mondjuk mindent megmagyaráz. És ő is hílel. Ez remek hír. Oké, okay, ebből kettő elég. Oh, jó, jó. Az öreg Gideon. Monológ közben szúrjam hátba. Az a baj, hogy már nem nyomja a monológot. Nem csak állandóan... Oké. Hát nem egyfolytában varázsolni kellett volna, és akkor nem lett volna gond. Na. Most már akkor emeltünk a napraforgóhoz. Hát ezt azért csak elköltjük. Szerintem van. Oké, és akkor itt a Colosseumnál kell lennie a napraforgónak. Hát, az innen elérhető, már nem is emlékszem. Hát, megnézzük. Mindegy amúgy. Ott van lent.
Nem tudom, hogy innen oda tudunk-e menni. Hát nem. Onnan tudunk elmenni, ott a híd. Ezen a hídon. Hát akkor csak erről kell jönni. De ez meg a katakombs. Hát akkor innen jövünk, jaja. Egy tarnis nem lehet Elden Lord. Hát milyen dolog ez már. Na jó, gyerünk. Nem tudom, hogy itt loot mennyire van, meg bármi, amit tudunk csinálni. Három vergődős kukac, izé, az kéna izé, egy legendary itemhez mi? Eltree's favor plus 2. Akarom én azt. Ezen próbálom nézni, hogy hogy jutunk el oda a híthoz. Az a bajom azzal... Hát talán erre jutunk. Hogy egy ilyen vergődős kukac íze is rettenetes élmény, nemhogy három. Valamint nagyon dübörög oldalt. Én nem láttam semmit. Hát... Igen, erre. Szóval el lehet csenni tőlük. Még akkor lehet, hogy elszaladhatunk érte. De az a item kell a achievementhez amúgy. Egy jelentebb van mi. Kell... jó. Akkor elmegyünk érte. Ezt hogy a... Jutok el. Ja, az a Lower Bridge. Shit. Vele mindenképp akarok beszélni. Tudok egy rövidebb utat. Oké, és akkor most eddig nem volt itt ez az ág, most már itt van. Ennek nagyon örülök. És akkor elvileg itt kellene lennie. Ott is van. És mi van nála? Mending Rune of Perfect Order. Na, és innentől kezdve tulajdonképpen az összes ending megvan. Tehát tudunk válogatni. Jó.
Na, hát nézzük meg ezeket a kukacokat, én azt mondom. Csak hogy tényleg meglegyen ez az item is. Hol is? Itt valahol, ugye? Nevermind, érdekes gondolat. Cathedral of the Forsaken. Nem tudom, innen eljutok a tóhoz. Mert gyalog kell mennem most. Jobbrább egyel. Forbidden Lands-től vissza. Oké. Okay. És akkor itt van egy lift. Lesz egy nagy szoba, ahol van két kijárat. Jó, fent a jobb kijárat. Oké. Okay. Ez a jobb. Aha. Hát jó, elcsináltuk a fát. Nincsen lovunk. Az igen, ezt nem vettem észre. Az az ugrás csak azért volt, hogy megijesszem. Jó, na itt jövünk visszafele. És akkor... ez még egy lift. Én emlékszem erre a... hogy itt ilyen jó hosszú... itt a falon kellett végigmenni. Gyakorlatilag.
És itt van valahol egy kiálló cucc. Itt le tudok ugrani. Aha, ott az item. Jó, hát akkor valahogy itt lemegyek, és akkor a fal mellett elsznékizünk. Jobbra a körbe van a le... oké. Okay. Lenne torrent, akkor már tudnám, hogy mit kell csinálni. Nélkül kihozom egy sör. És ha fölveszem utána, eltépészhetek? Vagy vissza is kell jönnöm? Nem. Gyalog. Hát így, hogy tétje van, így most egy kicsit aggódom. Mármint így most egy kicsit... kicsit feszült lettem. De nem baj. Hát nem a rúna miatt, most ez a 11 000 rúna kit érdekel. Csak hogy a szabályokat tudjuk. Akkor nincsen sör. Azt hiszem lebuktunk. Így van, ha nincs kombat, a futás is könnyű, jaja, mert hogy nem megy le a stamina. Hát majd ha erre jár stopsoros, akkor megiszunk egy sört. Vagy ha énre járok arra. Vagy ha esetleg szeptembertől London felé jársz, akkor is ihatunk egyen. Na jó, most már eltépézek. Mégpedig ide-vissza. Augusztus 20 környéke. Aha. Hát talán még jó lesz. Talán még jó lesz. Az már azért necces. Jó, na hát menjünk tovább. De merre van a tovább? Igen, stopsoros London.
Szeptembertől átteszem oda a székhelyemet. Franciaország, nem. Valaki bedobta egyébként még progórán itt Twitch-en, hogy én Franciaországba költöztem. Nem tudom, hogy honnan vették a hallgatók. De hát a hallgatók azok ilyenek. Ők mindig kitalálnak valamit. Jó fele jövök, ugye? Yep. Okay. Körbe jobbra parkourra lehet skippelni a boss fightot? Hát én nem tennék ilyet. A Shadit Adri nem pont az, de hasonló. Ez kicsoda. Ne felé. Na jó, próbáljuk meg nélküle. Hát, vagy ki... Próbáljuk meg nélküle. Aztán meglátjuk. Szerintem, ha nehéz, ha nem, lehet, hogy a következőben megpróbáljuk vele. Halkabban, haver. It's been a long while. Morgoth nem néz ki jól. Ja, őt itt hagytuk múltkor. Long and hard didst thou fight. Tarnished warrior. Indeed. Spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Alas, I am returned. No. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord. Opa.
Okay. Hagyd már abba! Nézd meg, hogy spamel. Hűha. Nincs hélünk. A macska. Szeros. I've given thee courtesy enough. Az igen. Now I fight as Horaloo. Horaloo. Ez jó volt. Oké, okay. Hát nem mentett meg a cutscene, végül beadta a damage-et. Szóval, ja. De nem baj, legalább megnéztük a cutscene-t, többször nem kell. Szia para, szép estét. Iszok már egy kortyot. Így van, para, ideértél, és rögtön meghaltam. Na jó, most megkérjük Nefelit, hogy segítsen. De akkor ez a Horaloo, ez a Nefelilúnak apja, testvére, nagybátyja, unokaöccse. Még ezt most nem tudom, minek ittam meg. Hát... mindegy. Most nem az a fizik van bent, de nem baj.
Gyerünk ne felé, jó vagy. Oké. De... Ne felé. Ne felé rép. Shit. Ez nem hagyja abba. Ah, köszi Fájönni. Igen, igen, ez már endgame. És amúgy nem is olyan rossz. Csak tudod, ez az izé, hogy... Hát, na mindegy, nem hagy időt hílelni. Mondjuk ez olyan, hogy ha nem kapsz be damage-et, nem kell hílelni. Köszi, Nevermind. Hát nekem nem is az MMA jut eszembe erről inkább, hanem a... Ez a klasszik wrestling. Tehát ez a... WWE. Öröm.
totál megérte. Ott is van. Oh, oké. Hát nem tudom, majd meglátjuk, hogy a többi endinget megnézzük-e, meg hogy nézzük meg. Az a kérdés, hogy a boss fight után van save, gondolom. Tehát a végső boss fight után. Boss fight után. És ott... ha boss fight után mentem ki a save-et, tehát ott trükközök a save-vel, akkor... Tehát ott van a save. Boss fight után. Tehát nem kell mindig a boss fight-ot megcsinálnom újra és újra, hogy lássam az endingeket. Hát most ezt bent hagyjuk, mert szerintem szükség lesz rá. Jó. Na, hát akkor már csak egy dolgunk van. Boss fight után, oké, köszi. Szóval egy dolgunk van már csak. Na.
Shit. Okay. Jó. Okay. Annyira nem reménytelen. Legalábbis ahogy érzem. Hát nyilván meg kell tanulni a movesetjét, és akkor utána talán jobb lesz. Runárkot? Hát... lehetne. Egyelőre nem tudom, hogy milyen pluszt adna. Mármint, hogy... benyomhatunk egyet. Nem hiszem, hogy most ez olyan sokat számít. Az igen. Azért osztja a damage-et. Ez igaz, mondjuk, hogy minden pici stat számít, igen. Jó, amúgy tetszik. Okvetlenül. Majd lehet, hogy bevetünk eszközöket. Helig Drake Talisman. Aha. Mondjuk így a physical damage nincs bent. Az is igaz. Mindegy. Igen, sokat csapkodja el. De nem baj. Tényleg csak meg kéne tanulni a move-okat.
Okay. De hogy? Nem hagy békén. Okay. Ez a tépézés, ez jó. Mindenképp örülök neki, hogy ilyet tud. Viszont a posture break viszonylag hamar megvan. Hát viszonylag, hát na, mihez képest. Csak az a baj, annyit mozog. És utána még rám lőtt egyet. Oké. Okay. Ez amikor így elkezd tépézni, az nem túl barátságos. Maradjunk annyiba.
Meg ugye, hát most gondolkodom, hogy milyen eszközt vethetnénk még be. Alacsony volt a HP-nk, és úgy döntött, hogy lelő minket. Fú, fájni, az a baj, hogy azt még most meg is kéne tanulni használni. Shit. Azt mondod, hogy későbbre? Nevermind. Későbbre? Azt hiszem értem, mire gondolsz. Valami van. Radagon megölte a játékot, de úgy, hogy kilőni nem tudom. Ha. Vannak bajok. Oké. Okay.
Minden harmadik halál után kilép a játék. Az jó. Oké. Indítom újra. Hát stopsoros, az vagány lenne. Elkezdem a főboszt, elmész kajáért, mire visszajössz, már vége. Ugye ez az izé, hogy elmész reggel dolgozni. Ja, az inkább nem. Ugye ez az elmész reggel dolgozni. És akkor most visszatöltene fájt közbe. Az lenne a vagány. Nem ittam meg a löttyöt. Jó. Ő erdőt, mint a rohatnád. De ugye nem volt. Mi nem volt? Oké.
Mi történik? Meg még kell ennyit rohanni. Megy össze-vissza. Nem volt rossz pedig. Hát nem. Szerintem se. Ő is ezt a hol éltek, ott nyomja, vagy hol éltek ez is. Hasán a repedés, igen, igen. Ő a gád. Azért, Hali. Na gyere! Dolgozzál! Radagon a tűzre érzékeny, a bálna meg a fizikára. Hát a fizikára én is érzékeny voltam. Mármint... Nem akarok itt most coming out-olni a tanulmányaim kapcsán, de... Na mindegy. Hát tüzeljünk akkor egy kicsit. Igaz, nem ebbe a sorrendbe kellett volna. Hűha. Nem tudtam hílelni. Nem hagyott. Itt nem lehet felmentést kérni. Azért akarnék egy picit hamarabb végezni Radagonnal, hogy a kolléga is még értelmes HP-re legyen, mire megyünk a bálnához. Úgyhogy most megpróbálom úgy is csinálni, hogy jó legyen. Mondjuk lehet, hogy tényleg placebo ez a tűz.
Oké. Okay. Ez úgy jónak tűnik. Gyere, haver! Adj egy ötöst. Jön. Pedig egy nagyon, egy igazi bro moment lehetett volna. Kamera. Kamera. Oké. Na. Már varázsol. Ezt még nem... Nem tudom pontosan, hogy hogy kéne kivédeni. Hát vagy nem védem ki, az kéz. Ezt most nem sikerült eldodzsolni. Ne álljak a kör közepén. Hát igen, mondjuk eddig futottam be, mint a hülye. Lehet, hogy most futni kéne kifele. Jó. Amúgy nem reménytelen. Tehát nem az van, hogy messze vagyok tőle, mint Makó Jeruzsálemtől. Nem ittam meg a... Várj egy kicsit. Mindjárt jövök, várjál. Jó, na most mehet. Hát ez most nem ment olyan jól.
hogy ez a boss aréna nem egy üllő-e véletlen? Üllő, mint a város, vagy üllő, mint egy kovácseszköz? Hűha. Közelebbről kéne, haver. Oké. Ezt nem figyeltem. Fene egye meg. De ó, nézd meg, hogy megy le az élete, basszus. Ó, fene egye meg. Ki tudok ugrani. Aha, jó. Hát akkor távolodni fogunk a bosstól. Amikor azt csinálja, és akkor kiugrunk. Target lock is your enemy, igen. Rossz gomb.
Gyere! Mit csinálsz? 10.tv. Azaz. Na gyerünk! Oh, hello. Nem tudom, mi van. Oh. Jó, nem baj. Most ezt be fogjuk kapni. Hát, mégse. Ezt igen. Oh, shit. De miért nem tudtam dodge-olni? Mert béna vagyok, tudom. Ó, a fene egye meg, pedig ez jó volt most. Teljesen kiestem a ritmusból. Rosszkó nyomtam. Na mindegy. Nem vagyok béna. Hát néha. Ugye ez a... kérdés, hogy te miért iszol? Hát néha. Oh shit.
Nem tudtam kimenekülni. Hűha. Csak nem esek le. Ó, nagyon kevés hélünk van. A fene egye meg. Na benyomta vagy nem nyomta be? Nem nyomta be. Még nem ilyenkor kéne benyomni. Cikcak. Most igen. Erőltetem tényleg ezt a target lockot, pedig annyira haszontalan ennél a nagy dögnél. Thank you.
Na. Teljesen ritmustalanul. Teljesen. Ja, ez egy flashbang volt, így van. Telik az idő. Shit. Na jó.
Ezzel nem tudunk mit csinálni. Annyi kontent volt ebben a gameben, hogy elfogyott a mivel játszak, mert sok lett a hátfarőnk. Hátfarőnk. Majdnem kifutottam a mapról. Okay. Na. És akkor ugye megérinthetjük őt. És akkor ide végig tudok jönni, vissza tudok jönni, ugye? Na várjatok.
Minden rendben. Oda vagyok a helyzetnek. Meghekkeljük a dolgot. És akkor utána megnézzük. Gondolom az nem gond, hogy fut a játék. Jó. Na. És akkor. Ugye itt választhatom azt, hogy megfogom Marikát. És akkor leszünk a Elden Lord. Vagy választhatom azt, hogy fogom Rannit és elmegyünk. Várjatok már, mert valamit még meg akarok csinálni. Vissza akarom tenni az eredeti gúnyánkat. Hát, ha megtalálom itt a sok között. Hát csak megtalálom. Valahol fönt lesz. Ez a Champions akármi. Igen, ez az. Jó. Bocsi, mindjárt meg lesz, csak... Jó. Meg a lábbelit is. Na, ugye így kezdtük. És amit én akarok, az a Rannis ending. The battle is over, I see. I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars, a 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here
beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. Into fear, doubt, and loneliness. As the path stretcheth into darkness. Let us go together. My dear consort eternal. Na, hát így ért véget ez a kaland. Nem is tudom, hogy mivel fogunk játszani ezután. Stop soros közben köszönöm a subgiftet Ranninak. Biztos, hogy örülni fog neki. Oh, oké. Köszi Nevermind az infót. Hát... Oké. Hát igen. Alapvetően az biztos, hogy a game a sztoriról a rengeteget továbbra sárul el, de hát ez egy Miyazaki game, nyilván ezek ilyenek. Tehát nem a... Nyilván a sztori az adott, meg világos, meg tök jó, de nyilván itt nem arról van szó, hogy a két órából másfél óra a párbeszéd. Mint például most játszok párhuzamosan a Horizon Forbidden West-tel is, hát az, hogy játszok, az túlzás, mert tulajdonképpen este nyomok két óra hosszát, abból tényleg 1 óra 40 perc beszélgetés. A maradék 20 percben meg kb. Elmegyek A-ból B-be, és valaki belém köt. Na mindegy, ez nem olyan játék, de nyilván nem is ez a célja. Az biztos, hogy tényleg zseniális játék, nekem nagyon tetszett. Alapvetően ilyen játékot tényleg más nem tud csinálni, csak a From Software szerintem. Nézegettem azért más hasonló gémeket, Niót, meg egy-két ilyesmit. Szerintem valamelyest megközelíti, de nem ilyen. Nem ilyen. Úgyhogy tényleg szuper. Majd ha vége megnézzük, hogy mennyi időt játszottam vele, olyan 130 óra környékén lehet. Hát fogalmazzunk úgy, hogy hát a 60 eurót megéri. És akkor finoman fogalmaztam. Alapvetően ebben a 130 órában mi elég sok mindent felfedeztünk, meg körüljártunk jócskán. De szerintem még lehetett volna egy-két dolgot csinálgatni, meg megnézegetni. És akkor itt vannak a magyarok. Egyébként a Digic Pictures-esek. Tehát hogy az zavar, hogy a játék megadja az esélyt, hogy megmentsd Melinát, és megtisztíts magad, de alternatív endinget nem kapsz. Hát igen, ott lehetett volna ezek meg a Budapest Film Orchestra zeneszerző. Vagy hát a zenészeknek. Ja, úgyhogy hát igen, nehéz. Valóban, hogy lehetett volna, de mindegy. DLC októberben?
Hát akár, mert bejelentették már. Nem emlékszem, hogy most lett volna bejelentés. Nem confirm, aha. Hát meglátjuk. Ami biztos, hogy az, én biztos vagyok benne, hogy ez sokkal-sokkal nehezebb lesz. Általában a DLC-k azok is, hát a Bloodborne-nak a DLC-jébe kezdek most bele, én azt nem játszottam végig még. Most volt akciós, most megvettem, és akkor hát most nézek majd rá. Állítólag nehezebb, mint az alap game, pedig az se volt könnyű. Úgyhogy... hát igen, tehát a tű az... Tehát az, hogy leved magadról a Frenzied Flame-et, az tényleg sok melóval jár, ugye Meléniától kezdve a Paradontax, igen, tehát az sok, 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 és oda tényleg jó lenne egy ilyen ending, de hát ez van, sajnos nincsen. Parát nem kell megölni. Ja, oké. Csak az arénába be kell akkor menni. Uh-huh. Jó. Na mindegy, a lényeg, hogy nekem nagyon tetszett ez a játék. Tényleg nagyon nehéz ilyen játékot csinálni. Szerintem a harcrendszere az továbbra is majd, hogy nem ipari szabványnak mondható, mert... nyilván az, ahogy egy ilyen harc zajlik, meg ahogy szerintem nincs még egy ilyen játék, ahol ennyire kiforrott és kifinomult lenne, meg ennyire pontos és aprólékos. Nyilván apró hibák vannak benne, szerintem, meg olyan egy-két olyan furcsaság, maradjunk annyiba, de az biztos, hogy ilyet nagyon nehéz csinálni. És az, hogy ezt a játékot tényleg ezerféleképpen végig lehet játszani. Ugye itt például, ha jól tudom, Nevermind ugye varázslóval játszotta végig, meg... Tehát nagyon-nagyon sokféle lehetőséged van. Tényleg ilyet, az, hogy ez tényleg jól működjön, és élvezetes is legyen, az tényleg nagyon nehéz csinálni. Hát igen, hogy... Volt bugfixek, de tehát nem katasztrofálisan rossz volt a game, amikor megjelent, hanem tényleg egy tök jó játszható. Most ilyenekkel ne gyertek, hogy FPS problémák, mert ez mindig ilyen... Na, hagyjuk. Nekem nem voltak FPS problémáim. Mondjuk ez érthető okokból, nekem nem voltak azért, de... Én úgy gondolom, hogy most az, hogy a kezdetben 60 FPS-re volt lokkúva, meg ilyesmi, kit érdekli. Ja, a másik kedvencem igen a spagetti kód, hogy ilyenkor mindig megkérdezném a cikk szerzőjét, hogy már látta a kódot? Meg érti is egyébként? Mert már az is felvett kérdéseket, hogy látta, de na mindegy. Szóval tényleg egy nagyon jó komplet game, meg mondom az, hogy 60 euróért 130 óra, és ez egy végigjátszás volt, és most indíthatnék egy New Game Plus-t, nem fogok, mert a DLC miatt nem akarok, és akkor újra játszhatnám teljesen máshogy. Tök máshogy. És az megint egy más jellegű élményt adna. Így van, programozó ön. Na mindegy, szóval tényleg egy nagyon-nagyon jó játék, én örülök, hogy születnek ilyen játékok, nem csak ezek a Assassin's Creed, Far Cry, hogy minden ott van a kijelzőn, csak tényleg nyomnod kell a gombot, hanem tényleg kicsit gondolkodni is kell. Na, Begin Journey 2. No. És akkor most mi történik? Ja, itt vagyunk a Roundtable Holdba, ami ég. Szokott módon. Hát te mit keresel itt? Take a look around. The Roundtable Hold is burned. Raised to the ground. Don't worry. I don't blame you. I'll continue spirit tuning just the same as before. Which is why I need your help. Persuading Master Hugh to leave.
His roots are so knotted in this place. He won't last much longer if he stays here. His shackles are broken. He's a free man now. It's high time he put the round table behind him. Oké, akkor beszéljünk vele. Hát igen, lehet, hogy lassan el kéne menni, mert nincs jó állapot Barántéből hold. Nincs jó állapotba. Could you tell me what happened? Why is the round table burning? In ruins. Why does that girl weep for me? Oh. Have I forgotten something of dire importance? Hát nem nagyon akar elmenni. Most itt maradnak, vagy? I see. You're here for some spirit tuning. So it wasn't just me this happened to. To think he'd forget who you were as well. I knew he'd burn himself out. Old Hugh. I think we could talk him into leaving the round table hold now. But maybe it's better that we don't. It's only proper that we respect his choice to stay. I'll remain with Hugh. He made me who I am today. I'd like to return the kindness in whatever small way I can. Please, become Elden Lord. Hugh was always saying that you were a lord to him. So slay her with the weapons he smithed. Slay the god Marika, who cursed us all. Okay. Rosie holttestét, hát az itt volt fönt a korláton, azt már régen megtaláltuk. Vagy hát nem a korláton, hanem ott az erkélyen. Oké. Megnézzük még az ujjasbanyát. Ez nem itt van. Ugye az öreg már... nyilván nincs itt. Igen, mert igen, csak megöltük. Voltak foolish ambitionjei. Jó, akkor nézzük meg az ujjasbanyát. Ő mit gondol? Hát nincs jobb őrben. Whatever. Jó. Itt a Journey to. Igen, az új meg eléggé ágaskodott. Jó. Na, akkor most szerintem... Hát gondolom mást itt nem tudunk már csinálni. Ugye... Hát nyilván a világba ki tudnánk menni továbbra is, tehát össze-vissza. Viszont akkor azt csináljuk, hogy most visszarakom a töltést. Még hag. Hát... Ja, lehet, hogy volt egy reset, aztán... Hát, ha mond még valamit. Jó, ezt adunk. Mert most a lány sincs már itt. Visszajött ide a lány. Nincs. I see. You're here for some... Jó. Oké, és akkor tényleg ezt csináljuk, hogy én visszarakom a töltést. Remélem nem fogom elrontani. Na, mint ha el lehetne csak.
Mindegy, hát ha nem működik, akkor nem működik. Átveszik a ruhát, persze. És akkor lehet, hogy úgy mentjük el. És mire megint megtalálom. Mondjuk következőre már hamar meg lesz. Ó, gyorsan megy ez. Oké, és na. Obszén. Na, és akkor itt van Marika. És itt van mind a négy endingünk. Hát ez a Mandy Elden Ring. Mending Rune of Perfect Order. Ezt kaptuk a napraforgótól. Mending Rune of the Death Prince. Ez a fiás vonal. Illetve a Fel Curse. Ez pedig a csatornás csávó. A Dung Eater. Hát, hogyha nem a fiásat csináltuk volna, én a Perfect Order-t, úgyhogy akkor nézzük meg most azt. Frenzied Flame nincs itt, igen. Azaz egy, igen. De azt miután leveszed, az permanens. Tehát azt, tehát vagy azt csinálod, vagy ezeket, ha jól tudom. Már jobban van. Fallen leaves tell a story of how a tarnished became Elden Lord in our home across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall the age of order. Hát így lettünk Elden Lord. Ezt most elszkippelem. Mert ugye egyszer már megnéztük. Jó, szerintem itt nincs más. Nem látom az achievementeket, hogy dobálnál.
take a look around. Don't worry, I'll continue, which is why I need. Jó, oké, itt ez ugyanaz. Azért nem látom az achievementeket, hogy dobálja, mert na mindegy, nem tudom. De amúgy biztos, csak majd a végén megnézzük azt is, megnézzük a Steambe. Na, nézzük a másikat. Mondjuk jó, okos dolog lenne kilépni a játékból. Ez most már beírhatnám az önéletrajzomba is, hogy végigjátszottam az Elden Ringet. Biztos lenne olyan munkahely, ahol ez ér valamit. Az összes ending ki van fizet. Hát igen. Jó, hát most, na. Most ilyen soft hack még belefér. És hogyha emiatt panaszkodik valaki, hát ezt föl se rakom. Jó, és akkor most nézzük meg sorba. Azt javaslom. Mend the Elden Ring. Ja, ez az az ending, amikor nem csináltál semmi sidequestet, meg semmi NPC-s interakciót. Hát igen, a többi ez kellett. Igen. A többi ez sok minden kellett. Fallen leaves tell a story of how a tarnished became Elden Lord. In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall an age of fracture. Age of fracture. Ez ennyiben más. Ugye előző az az Age of Perfect Order volt. Oké. Okay.
Már csak kettő van. Igen, azt mondjuk sajnálom, hogy azt most nem tudjuk megnézni a Frenzied Flame-est. LinkedIn helyez Steam profilt a CV-be? Hát, őszintén szóval nekem a LinkedIn sincs linkelve. De amúgy adott esetben még jó is lehet. Igen. Mert mondjuk nem tudom, hogy ezekből mi nyilvános a Steam profilba. Achievementek szerintem nem látszódnak, de nem biztos, Steamen nem nagyon vagyok otthon. Állítható, aha. Hát, én nem tudom, hogy valaha ezt állítottam-e. Csak a nevem az. Jó, na akkor nézzük a Death Prince Mending Rune-t, ami ugye a fiás ending, vagy hát a fiától fiás szálon kaptuk meg ezt. Még egy kicsit be lehetne kenni fenisztéllel, és pont jó. Pikpak helyre jönne. Fallen leaves tell a story of how a tarnished became Elden Lord. A ködös Albionban. In a home, across the fog, the lands between. Ez Skócia, kérlek szépen. Our seed will look back upon us and recall the age of the Duskborn. Age of the Duskborn. Silent Hill-es. Hát igen. Oké. Na. És akkor megnézzük az utolsót is. Itt Katalinnal.
Jöhet majd egy varázslós gameplay a távolabbi jövőben? Hát, akár jöhetne az is. Én nem zárkózom el előle. Hát meglátjuk. És akkor nézzük ezt a Rune of the Fel Curse. The fallen leaves tell a story of how a tarnished became Elden Lord. In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall. The reviled curse that defined our age. The blessing of despair. Na, ez félelmetes volt. Oké. Jó. Ez egy félelmetes ending volt. Oké, és na. Amint még meg akarok nézni, az egyrészt ez. 135 óra, 161 szint. Hát, ennek nagy részét streameltem. Volt pár dolog, amit nem, amikor ilyen adminisztratív dolgokat kipróbálgattam meg hasonlók. Hát, de hát ezt YouTube-on látjátok, hogy hány stream, hány óra. Nagyjából ennyi, egy pár órával volt kevesebb a stream time, nem sokkal. Nem sokkal. Na, és akkor még egy dolog, ugye ígértem, hogy akkor megmutatom a öcsiket. Hogyha sikerül. Oké, és na hát itt van. Várjátok, mindjárt szint váltok. Hát remélem látszódik. Ebbe szerintem nem tudok belenagyítani. Hát nincs meg mind. 4 hiányzik. Mindjárt megnézzük. Oké, Elden Lord, Age of the Stars megvan. Ugye a főgonoszok Godric, Radahn, Morgoth és a többiek. Melania. Oké. Okay. Igen, ez a Gunslinger Armament megvan. Legendary Ashen Remains, tehát azokat összegyűjtöttük. Legendary Talismans, az is megvan.
Akkor itt van Rennála. Most azért keresem még a fegyvereket. Aha. Hát lehet, hogy akkor az nincs meg. Igen, Legendary Armaments. Akkor az valamit nem játszottunk végig. Vagy valamit nem találtunk meg. Meg a Legendary Sorceries és Incantation-ökből se. És itt van még egy Hidden. Akkor az lenne a Hidden, hogy minden endinget, csak meg kettőt beadott, ugye az Elden Lord, meg a Age of Stars endinget. Akkor NG plusz. Hát, ja. Valószínű. Dragon Commonba lehet venni. Nem tudom, melyik fegyver maradt ki. Hát mindegy, ezt majd megnézem. Jó, se baj, nem probléma, nem probléma. Oké is. Na, hát, srácok, így játszottuk ezt a játékot. Voltak kétségeim azért az elején, hogy sikerül-e, de aztán úgy ráéreztem, és azért utána már annyira nem aggódtam. Az elején kicsit szenvedtünk ugye Margittal, de az alapvetően azért volt, mert túl korán akartunk vele beszélgetni. Szóval összegezve én nagyon jól éreztem magam, remélem ti is. Néha azért nem voltam annyira ügyes, de igyekeztem amennyire csak lehet. Hát ezt a játékot már nem folytatjuk, kivéve ha jön a DLC, mert azt biztosan meg fogjuk nézni. És akkor elővesszük újra. Ezért nem indítottam ugye New Game Plus-t meg semmit, mert akkor egy kicsit lehet, hogy bonyolultabb lenne, de mindegy, meglátjuk. Így viszont tudjuk nyomni majd, hogyha odaér az idő. Jó, hát két achievementet még össze tudok szedni. Hát igen, majd lehet, hogy megnézem, de azt már szerintem így streambe nem nagyon fogom, mert nem biztos, hogy annyira izgalmas, meg most ilyen 20 percre fölösleges elővenni. Jó. Szóval tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben a cirka 130 órában, amit ez a játék jelentett. Én tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok szurkolni, segíteni, röhögni, már azért röhögtünk is elég sokat, én legalábbis mindenképp. Az biztos, hogy én nagyon-nagyon jól szórakoztam. Valószínű nem szórakoztam volna ilyen jól, hogyha egyedül játszok, nem pedig itt streamen, miközben ti itt kommenteltek, segítetek, szóval ti is nagyon sokat adtatok hozzá az élményhez, amit nagyon szépen köszönök. Jó. Oké. Oké. Jó. Szóval... Én tényleg megköszönöm a figyelmet. A heti programot látjátok, szerintem holnap, így, hogy befejeztük az Elden Ringet, valószínű akkor elkezdjük a Life is Strange True Colors-t. Én úgy gondolom legalábbis, hogy akkor azt elővesszük. És akkor a hét további részében pedig a Resident Evil Village lesz. És akkor szerintem most úgy lesz, hogy így szerdánként akkor egy-egy epizód lemegy a True Colors-ből, reméljük, hogy a Twitch is engedi, és nem kapok valami DMCA strike-ot, vagy hasonlót, hát mindegy, majd meglátjuk. Nem fogom bekapcsolni a streamer módot, nem különösebben érdekel. Na, még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok ma is, meg az egész végigjátszásban. Tényleg én nagyon-nagyon jól éreztem magam, köszönöm a sok-sok támogatást, így közben, Sedit Adri, köszönöm az újabb százast, tényleg nagyon kedves tőletek, hogy támogattok és itt vagytok. Legyen további estétek, hát igen, további estétek lesz, ez garantálom, de legyen további kellemes estétek, további kellemes hetetek, találkozzunk holnap is. Sziasztok!